Vasárnap reggel nyuszikán, mennyire vagy boldog, hogy ma is nyomhatjuk? Ezen a területen ezek a tervek. Úgyhogy neki is álltunk az építésnek, hát akkor még nem gondoltuk, hogy megszívjuk a napot. Na lássuk! Igazi családi munka volt. Még a kiskutyák is beszálltak a buliba. Itt untam meg a lapátolást, úgyhogy gondoltam rásegítek egy keveset a géppel, mert pár ne tettem volna. Sometimes, all you need is a little bit of confidence. Sometimes, just a little bit of self-respect. Now it's my time to step out of my comfort zone, take a chance. When I saw you coming out of the school that day, I knew you'd never be mine. Itt kezdtem el magamra húzni a sziklás földet, és ezzel kezdődött a baj. Ebben a pozícióban előrefelé már abszolút nem tudtam menni, fennakadt a gépnek az alja a sziklákban. Úgyhogy tovább rontva a helyzetet, gondoltam, hogy akkor egy kicsit elmegyek hátrafelé, és eltakarítom magam előtt a sziklákat. Hát nem volt jó ötlet. Gyere előrébb. Figyelj! Most lapátold el! Ebből mi lesz? Próbáltam mindent, kémmel tolva, húzva, emelve, de egyszerűen meg sem boccant, és ahogy erőszakoltam előre-hátra, egyre jobban csúszott le a rézsük irányába. Úgyhogy nem volt könnyű a helyzet. Próbáltam kiszedni alól a nagyobb sziklákat, meg egy kicsit elegyengetni az útját, hogy ne akadjon fönn, de már annyira szélén álltam a rézsinek,
A videó talán annyira nem adja vissza, de már beülni sem mertem a gépbe. Innentől már külső irányítás volt. Igen, és erre. A nagy ötlet. Majd quaddal megoldjuk, felcsörlőzzük, rásegítünk. Hát ez így videón visszanézve vicces, a pillanat hevébe szerintem nem tudtuk ezt reálisan átgondolni. Úgyhogy tovább rontottuk a helyzetet. Hát, ha még a quadot is lerántja, hogyha borul a gép. I'ma make mine, so you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small. Nem jó. Fú, jó. Hát ez a kados dolog, ez nem annyira jött be. Úgyhogy a következő nagy ötlet az volt, hogy majd megemeljük a oda irányba fordított vénnel a lejtő irányba álló talpát, és alá teszünk valamit. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Nem lesz jó. Ott nagyon meg fog akadni, igen. Már éreztem, hogy ebből borulás lesz. Nyilván egy profi kezelő ezt már megoldotta volna ezt a helyzetet régen. Tehát még gyakorlunk. Nem jó, kicsim, leforog róla. Leforog róla. Már félig lent van, ez így nem jó. Mert ott ő egy fejben pörög. Azért segített a csörlő is egy kicsit. Lejön. Várjál, le fog jönni onnan.
És végre kiszedtük. Nem volt a legprofibb, de egy 2 óra alatt, nettó 2 óra alatt kiszentettük a kis gépecskét. És nyomtuk is tovább. És most folytatja tovább, mintha sem történt volna. Juszikám! Most már okosabban! Na így állunk most ezzel a területtel. Egy sor hiányzik még az egésznek a tetejéről. Illetve vissza kell tölteni még egy kis földet majd mögé. Mutatom végig. Asszonykám már elkezdett ültetni. És hogyha idáig végignézi a videót, akkor innen üzenném neki, hogy nagyon vagány volt, hogy ezt végig tolta. A legvagányabb. Jó 100 darab ilyen ültetőkövet vettem ide, az volt 100 000, meg maradék hálók egy kis gabionkőre, hát számoljunk, mit tudom én, 15 000-et. Tehát ez 115 000-be került abból az állapotból, amit kiindultunk, azt mindjárt megmutatom. És itt is egy pici héja van, mint a magas ágyásoknál, de majd egyszer mindent befejezünk. Ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, nem sokára jön a következő rész. Sziasztok!